Szevasztok, itt vagyunk, bocsánat, de az előző videóban észrevettük, hogy leállt a videó, és hát igen, és így magamba beszéltem, meg Andris is, és hát kicsit előre mentünk, de nem baj, szerintem ez is jó, mert végül nem kellett kivárnotok azt, hogy lekéseljük a embereket, és akkor ellopjuk a puskájukat. De különben most csak annyit mentünk előre, szóval nem mentünk semmit. Maximum annyit. De úgy ez a videó nem olyan gyors. Mindjárt vége lesz. Nem ölsz meg. Lőj! De oda hívtam egy medvét! Bocsánat. Az miért nem azt támadják? Hát Irat. Van. Megint. És lassan lejár a videó már megint, mert hát ez nem olyan jó videó így bírja, szóval 2 perces videók lesznek, bocsánat, elnézést ezekért, de folyamatosan fogjuk a videót csinálni, szóval a második rész ez, most bocsássatok meg, hogy csak 2 perces videót tudok csinálni, de tablet csak eddig bírja, és tele vagyunk töltéssel, de nem tudom. Amikor legutoljára volt az, hogy lehetett volna izélni, tudjátok, mi az? Hogy nagyon megabitja legyen, hát akkor Senki Peti elvett, kihúzta a tabletet, leállította apa, és ennyi volt. Ennek is lassan vége lesz ennek a videónak sajnos. Szóval nem nagyon éri meg most videózni, hogy értitek. Hogy így semmi, és akkor mindenféle videó feljön a YouTube-ra, sok videóm lesz, aztán nagyon-nagyon sokáig nem fog tartani. Szóval az ilyen kis videó lesznek majd. Lassan